reggelt mindenkinek, üdvözöllek titeket egy újabb videóban. Ma arra gondoltam, hogy kicsit mozgalmasabb legyen, hogy vlogolok nektek egy ilyen napi vlogot, és közben beletenném azt, hogy mit is eszem, mert úgy vettem észre, hogy ezt szeretitek, hogyha van benne egy kis kaja. Úgyhogy megpróbálom azt mind felvenni, illetve mai nap az nagyon izgalmas lesz, mert megyek nyelvvizsgázni, úgyhogy pár tanácsot adok ahhoz is, hogy lehet legyőzni a vizsgatrukkot. És akkor magammal viszlek titeket. Egyébként edzés is lesz benne természetesen, mert ez nem maradhat ki. Megyek az Arnold Gymbe, mert az ott van a vizsgaközpont mellett konkrétan, és az írásbeli és a szóbeli között pont ez annyi időm, hogy le tudjak egy edzést, és tökéletes. Persze viszem magammal a kajcsimat, megmutatom azt is, aztán este pedig megyek krioszaunázni, úgyhogy azt is megmutatom nektek, úgyhogy ez tök izgi nap lesz, és magammal viszlek titeket, úgyhogy vágjunk is bele, és tartsatok velem. Szóval itt az első kis kajcsim, légy ne ítélkezzetek, hogy az edényből eszem. Itt tegye fel a kezét, aki szintén szokott ilyet csinálni, ne kelljen többet mosogatni. Itt van a kis teám, kávé, és a vitaminjaim. Ez nagyon szeretek fontos. Szeretek az C-vitamin, D-vitamin, multivitamin és omega 3, illetve most elkezdtem kísérletezni az ashwagandával is, most elkezdtem szedni. Meglátjuk, mi lesz az eredménye. Azt mondják, hogy segít a kognitív funkciók javításában, illetve a fáradtság csökkentésében, úgyhogy remélem, hogy nekem is használ, és ma még szerencsét is hoz a vizsgám. Egyébként, amit teszem reggelire, az rizskása, egy kis bogyós gyümölcsel és mandulával, illetve egy adag fehérjeporral. Mostanában mindig rizskását eszem reggel, mert annyi zappáját ettem a versenydíjtos során, hogy valószínűleg kicsit intoleráns lettem rá, úgyhogy most ezt teljesen kivágtam, és igazából a rizskása is tök jó. Egyébként általában bioboltokban lehet kapni, vagy rizsdara néven is találjátok, meg rizspehely, és lehet kapni barna rizsből, meg fehér rizsből, és amúgy az is nagyon jó, nagyon fincsi, és most úgy érzem, hogy attól kicsit jobban vagyok, mint az aptal, ugye ez egy teljes értékű reggeli. Amíg a vizsgaközpontba tartok, gondoltam, hogy beszélgessünk egy kicsit a vizsgadrukról és annak legyőzéséről, hiszen én arra gondoltam, hogy ez a csatorna ugye nem csak arról szólna, hogy így diétáz, úgy diétáz, meg edzéstippek csak, hanem egy kicsit holisztikusabban az életmód minden aspektusára kitérve. Én nagyon egy life coachnak tartom magam, úgyhogy most adok ezzel kapcsolatban pár tanácsot nektek, hát ha nektek is releváns az életetekben, hiszen azért hiába fejezzük be mondjuk az iskolát, azért sokszor előjöhetnek az életünk során vizsgaszituáció, és az is nagyon fontos, hogy jól kezeljük, annak érdekében, hogy minél jobb eredményt érjünk el. Úgyhogy ezzel kapcsolatban a tanácsom inként hasonló lenne a kardió teljesítéséhez, hogy itt se szabad túl gondolni, tehát akkor megint előjönnek a kifogások, és csak magatokat szivatjátok vele. Robotüzemódba kell kapcsolni, meg kell csinálni. Ez a vizsga kicsit olyan, mint egyébként a verseny, tehát hogy a munkát te már beleraktad, te megtanultál mindent, és a vizsga az már csak egy ilyen jutalomjáték, ahol megmutathatod a tudásodat. Ez is felfogás kérdése egyébként, hogyha úgy nézed, hogy ez inkább egy jutalom neked, hogy tényleg bizonyíthatod magad, akkor már is máshogy fogsz hozzáállni. Ha mondjuk szóbeli, akkor nagyon fontos a megjelenés, hiszen a megjelenés és a magabiztosság. Azt kell sugároznod, hogy te mindent tudsz, te vagy a legjobb, és akkor ezt el is fogják hinni. Na, szóval most végeztem az írásbeli részével, úgyhogy irány az Arnold Gym, egy jó kis vállazás lesz. Így a két rész között, ez tök jó kis kikapcsolódás lesz, jó hosszú volt azért, de szerintem jól sikerült. Úgyhogy a vizsgadrukk tippeket meg még nem hanyagoltam el, csak útközben már nem tudtam tovább vlogolni, mert azért elég nagy volt a forgalom, hangos volt, nem csak ember is volt, és nem tudom, hogy jöttem bele, de azért annyira így nem szeretem utcán vlogolni. Biztos, hogy hírek az emberek. Aztán meg az esekre törődik, hogy nem. Úgyhogy irány a gym, és ha tudok, akkor majd felveszem pár gyakorlatot nektek, ha tudok videózni. És ez volt az előző kajám, azért már nagyon kellett. Ott étlen voltam bent majdnem 3 óráig, úgyhogy kellett egy kis betöltés edzés előtt. Úgyhogy ez tök jó kis kaja amúgy edzés előttre. És akkor utána még megyek visszavizsgázni, de kell az energiája. Még ettem egy protein szeletet, mielőtt bementem, mert ugye mondják, tudjátok, hogy érdemes van cukrosítani, hogy a glukóz eljusson az agyba. Hát én összekombináltam a kettőt, hogy egy kis fehérje is volt, meg hát abban természetesen előforduló cukrok vannak amúgy is, úgyhogy szerintem ez a választás volt.
Na, meg is érkeztem az Arnold Gymbe. Igazából azért gondoltam, hogy eljövök, mert itt van 5 perc a nyelvvizsgacentrumtól, és még sose voltam itt, úgyhogy ezt most kipróbálom végre. Úgyhogy jó kis feledzés lesz, és a gymtáskámat hoztam tök jól, igazából akik ismernek, azok tudják, hogy egész nap velem van. Ha szeretnétek arra a videót, hogy mondjuk mi van az edzőtáskámban, akkor azt írjátok meg, nálam még halott német katona is található benne, de tényleg minden is van benne. Úgyhogy szívesen bemutatom nektek, hogy mik azok az alapok, amiket mindig hozok edzésre, és mindig nálam vannak. Ja, és ez is alatt vagy után ezt a kókuszvizet fogom inni. Még sosem próbáltam, de Király Lacitól tanultam, hogy a kókuszvíz az nagyon jól tud hidratálni, és az elektrolitok pótlásában is tud segíteni, úgyhogy nagyon egészséges. Szóval ami cukor van benne, az ugye az is természetes forrásból van, illetve edzés után ugye a szervezet az nagyon jól reagál a cukrokra. Úgyhogy ezt most kipróbálom. Végeztem is az edzés, az szuper volt. Most irány vissza a nyelvvizsgaközpont. Megúszom a kis edzés utáni fehérjémet nekem. Ez mindig benne van edzés után, hogy szépen pótoljuk az aminosavakat az izmoknak, illetve megittem azt a kókuszvizet is, nagyon fincsi volt. És tényleg csak annyi, hogy edzés után amúgy ilyen gyorsan feszívódó cukrokat amúgy simán lehet fogyasztani, már ha nem fogyásra célod éppen. De most ezt megkóstoltam, és nagyon jó volt, úgyhogy a fehérje. Szóbeli, és utána jön a post-workout meal, amit már nagyon várok, de most még előbb levizsgázom. Na, végeztem én is, finally! Láthattátok a kis mealemet, már azért kellett ennyi izgalom után. Kis quinoa és marha, kis szokásos dobozban. Igazából az egy ilyen full day of eating videónak indul, de aztán végül is day in the life lesz belőle. Most akkor irány haza, ebben a szép időben, de azért elég fárasztó volt a vizsga, de a lényeg, hogy túl vagyok rajta. És ugye láthatjátok, hogy dobozból hoztam a kajcsimat, és erről akartam is beszélni, csak ott a vizsgacentrumban, ott nem tudtam elővenni a telómat, meg vlogolni. Szóval, hogy remélem hallotok.
Szóval ez az egész dobozolás dolog egyébként annyira érdekes, hogy mennyire el van ítélve, úgymond, vagy hogy így kinéznek, hogyha te előveszed a dobozodat bárhol a tömegközlekedésen, vagy buli alatt, vagy bárhol, amikor társaságban vagy. És hogy egy builderes videóban, ami egy ilyen testépítő fórum, mondták, hogy milyen érdekes, hogy amikor előveszed a dobozodat és villával kezdesz enni valami előre elkészített egészséges ételt, az jobban kinézik, mint hogyha előveszel egy csomag fornettit, vagy bármit, amit zacskóból lehet enni, mert az teljesen elfogadott. És ugye nem értem, hogy ez miért annyira oké, és hogyha te előveszel egy mars csokit, vagy egy zacskó chipset, vagy egy zacskó fornettit, az mennyire oké, és amikor egy dobozban meg egy egészséges ételt elkészít, és azt megeszed, az evés amúgy is egy emberi alapdolog, és nem értem, hogy ezt miért kell ennyire kinézni, elítélni, hogy valaki tényleg törődik magával annyira, hogy előre elkészíti az egészséges ételeit, és nem valami zacskós szart vesz. Szóval, hogy örülnék, ha erről már így elterülődne ennyire a hangsúly, és okés lenne dobozba lenni bármikor, mert igenis valakinek vannak céljai, és még ha valakinek nincsenek is, ami dobozban van, az azért általában egészségesebb lesz, mint bármilyen zacskóban van, és egyáltalán nem para dobozba lenni kültéren, vagy bármilyen társasági helyszínen, mert azt megmondom őszintén, engem az elején nagyon frusztrált, és azért most is van még, amikor kapok nézéseket, amit nem értek, hogy miért. Szóval, hogyha te is így éreztél eddig, vagy így érzel, akkor most mondom neked, hogy ne érdekeljen tényleg. Hogyha kapsz fura nézéseket, hát kapsz, te törődsz magaddal, te megteszed azt, amit elterveztél magadnak, és nem vagy hajlandó behódolni a társadalmi hülyeségeknek, vagy berögzött szokásoknak. Úgyhogy mindenki szépen csak egy ilyen dobozban nyugodtan, bárhol, bármikor, mert az egészséges táplálkozás igenis nagyon fontos. Bocs, ezt most tényleg muszáj volt így magamból kiadnom, és hogyha együtt érzel ezzel, vagy találkoztál már ilyen szituációval, akár saját, akár más tapasztalatából, akkor azt írjátok meg, mert szeretném hallani a sztoriaitokat. Ugye most, hogy hazaértem, még adós vagyok vizsgadrukk kezelési tippekkel. Ugye azt elkezdtem részletezni, hogy ugye, hogy szóbeli, akkor nagyon magabiztosan kell oda menni, igazából megmutatni a tudásodat, tehát hogy hidd el azt, hogy te vagy ott a legjobb, te tudod a legjobban, és hogyha ezt sugárzod ki, akkor el is fog hinni a vizsgáztató is. Hogyha írásbeli, akkor meg annyi, hogy próbálj meg minél van oda koncentrálni, tehát hogy ez azért tényleg egy fontos időszak, amíg írod a vizsgát, vegyetek előtte be bármit, ami kell, egy kis koffein, egy kis cukor, nyugodtan kell a glükóz az agynak, hogy a legjobbat tudjátok nyújtani, és legyetek ott teljesen fejben is. Eszetekbe fog jutni minden, ne féljetek. A megtanult tudás az nem vészel. Helyezzetek bizalmat magatokba. Mindent, amit lehetett, és ez most már csak a vége. És hozzátok ki magatokban mindig a maximumot, tényleg törekedjetek erre, és próbáljátok meg nem arra gondolni közben, hogy mennyi minden múlik ezen, hanem gondoljatok vissza arra, amikor gyakoroltatok. Ez csak egy ugyanolyan szituáció, amit gyakoroltok, nincs ott senki, nincs ott vizsgáztató, csak otthon vagytok, és gyakoroljátok a próbavizsgát. Tényleg gondoljatok erre, vonatkoztassatok el tényleg a külső tényezőktől, hogy ki van ott, ki nincs ott, és csak magatokra koncentráljatok, és fejezzétek ki magatokat mindig szépen, ez írásra is, szóra is teljes mértékben igaz, úgyhogy. Nekem ezek váltak be, ezek a tippek, én általában, hogyha izgulok, akkor jól teljesítek, tehát az izgalom az belőlem jó teljesítményt hoz ki, meg ezt nyilván teljesen nem is lehet elkerülni az izgalmat, hogyha valami fontos, akkor nyilván izgulni fogsz miatta, de ezt át kell fordítanotok inkább egy pozitív dologba, hogy az hajtson az izgalom, hogy jól teljesítsetek. Úgyhogy aki vizsgaszituáció előtt áll, vagy izgulós nagyon, akkor annak remélem hasznosak voltak ezek a tippek. Ne féljetek, egy vizsga az mindig megpróbáltatás, de hogyha sikerül, akkor annál édesebb az a győzelem. Megy már? Aha. Jelentett is kioszabb, nagyon szuper. Ide van? Nem, nagyon meleg van. Megcsülök. Jó, bírod. Na, az itt a vacsi, egy kis saláta, zéró öntettel természetesen, és ez alaszkai tőkehalfilé. És a vitaminok, mert azért este is be kell venni. Ez még plusz C-vitamin, és magnézium, ami nagyon fontos. Szóval, meg volt a krioszaunázás is, beraktam egy kis videót arról is. Egyébként ez egy nagyon érdekes regenerálódási módszer, hogy szeretnétek arról többet tudni, vagy hogyha csináljak egy részletesebb bemutató videót, akkor ezt írjátok meg,
kíváncsiak vagytok? Azt akartam megmutatni, amit délben láttatok engem enni. Az Aldiban találtam ilyen fehérjével dúsított wrappet egyébként, és tök jók a makrói, ilyen kis picike, és akkor ebbe csavartam bele a zöldséget, meg a tonhalat. Ez az összes titkomat, ezt nem akarom leleplezni, úgyhogy azt is írjátok meg, hogyha esetleg arról csináljuk videót, hogy milyen kis diétás finomságokat, vagy csináljuk még egy ilyen bevásárlós videót, mert ugye azt már nagyon régen csináltam, és azt is verszenyszezonban, és akkor tulajdonképpen csak húst és zöldséget vettem, de hogyha szeretnétek ilyen kis trükköket, hogy miket szoktam venni az üzletekben, meg hogy hol lehet beszerezni ezeket, akkor írjátok meg. Na hát, így néz ki egy kiegyensúlyozott utolsó étkezés, és most elérkezett az a pillanat videóban, hogy minélkül vállalom magamat, mert hát már este van, és készülődöm én is lefeküdni. Úgy voltam vele, hogy ha úgyis ebben a mai videóban annyira azt hirdettem, hogy ne érdekeljen, hogy mit gondolnak rólad az emberek, akkor gondoltam, hogy ezt az attitűdöt nekem is tanúsítanom kéne, és akkor így is vállalom magam előttetek. Szóval ez az utolsó étkezés, ez tojás, tojásfehérje és jó sok zöldség. Igazából ezzel le is zárnám ezt, amit teszem egy nap videómat, meg hogy mik történtek velem ma. Örülök, hogy velem tartottatok, remélem ti is élveztétek, és tudtatok inspirálódni a kis kajáimból is, meg a tanácsaimból is. Ha szeretnétek még ilyen jellegű videókat, akkor írjátok meg, osztátok még másokkal is, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, kommenteljetek, és iratkozzatok fel. A következő videóban találkozunk. Sziasztok!